Oh, il y a beaucoup de questions dans votre question. Ebből a kérdésből sok kérdés elhangzott. Alors, par exemple, souvent on me demande comment mes parents ont eu la force de résister au système. Sok gyakran kérdezik azt tőlem, hogy hogyan volt a szüleimnek arra lehetősége, ereje, hogy a rendszertől így elszakadjanak. Mais ils n'ont pas résisté au système. De igazából nem álltak ellen a Ils rendszernek. n'étaient pas dans une situation d'opposition. Nem egy ilyen ellenállási helyzetben voltak ők. Et toutes les attentes du système, A rendszernek az összes elvárása, la pression du système, a rendszer által gyakorló nyomás, ça peut être très amusant. ez nagyon szórakoztató is tud lenni, Si vous êtes du côté du miroir, hogyha a tükörnek azon az oldalán állunk, vous avez confiance en l'enfant. és hogyha bízunk a gyermekben. Je vais vous raconter une petite histoire. Egy kis történetet hagyom nekem. Mais avant, je voulais vous dire encore quelque chose. Ils n'avaient pas confiance en eux. A másik dolog így van, hogy a szülei Ils avaient confiance en l'enfant. magukban is bíztak, és a gyermekben is bíztak. Et ça, tout le monde le peut, à chaque instant. És ez bárki bármilyen helyzetben pillanatban meg tudja tenni, C'est ne pas partir de soi, mais partir de l'enfant. hogy ugye az, ami belőlük jön, az a bizalom, az ugye a gyermeküknál is megvan. Je l'ai dit, tu ne fais pas partie d'une méthode, d'une idée, d'une théorie. Úgyhogy semmiféle módszernek, rendszernek, koncepciónak nem voltak a pártfogói, Ils sont partis de l'enfant. hanem a gyermekből indultak ki. Ils n'ont pas attendu que les circonstances soient idéales. Nem vártak arra, hogy a körülmények ideálisak legyenek. Ils ne se sont pas réveillés un matin en regardant autour d'eux. Nem az volt, hogy egy nap felébredtek, körbenéztek és Ils ont dit waouh, génial, toutes les conditions idéales sont réunies. nem mondták azt, hogy hoppá, fantasztikus, minden megvan ahhoz, hogy összejöjjünk és elinduljunk. Si toutes les conditions idéales sont réunies, oh ben on va pas envoyer les enfants à l'école. Minden adott ahhoz, hogy oké, akkor küldjük a gyereket az iskolába. Non, ça a été l'inverse. Pontosan az ellenkezője történt. Les conditions n'étaient pas idéales. A körülmények nem voltak ideálisak. Les conditions ne sont jamais idéales. A körülmények soha nem lesznek ideálisak. Pour eux, c'était impossible d'intervenir dans le processus naturel de l'enfant. Számukra ez lehetetlen volt, elképzelhetetlen volt az, hogy a gyermeknek a természetes folyamatába, fejlődés folyamatába beleavatkozzanak. J'ai parlé de la petite plante qui sort du noyau de mangue. Ugye beszéltem arról például, hogy a mangó, amikor vízbe veszünk, hogy gyökereket ereszt. Si tu te fixes que mercredi à 17 h il faut qu'il y ait 2 feuilles, Hogyha kitűzzük azt, hogy szerdán 5 órakor 2 levelet kell, hogy már hajtson ez a mag, si elles sont pas là, tu vas tirer sur les feuilles. akkor elkezdjük majd rángatni, hogy kiírják az a levelek. Mais elles vont pas grandir, elles vont mourir. De akkor nem fog fejlődni a növényke, hanem ugye el fog pusztulni. Si tu prends une chenille, tu sais, ce qu'il y a avant le papillon. Le papillon, il y a la chenille, non? Igen, ha fogunk egy kukacot, egy hernyót, Et que tu tires sur la és chenille, elkezdjük húzni szétfelé a elle ne hernyót, grandit pas plus vite, akkor nem fog gyorsabban növekedni, elle meurt. hanem elpusztul. C'est comme ça pour tous les processus naturels. Ugyanígy van minden természetes folyamat esetében. On ne peut pas intervenir, Nem tudunk beavatkozni, on ne peut pas les accélérer, nem tudjuk felgyorsítani a on peut dolgokat, seulement les interrompre. csak megzavarni tudjuk a Et ça, dolgokat. mes parents ne voulaient pas le faire. Ezt nem akarták tenni a szüleim, Alors ils ont pris la décision de ne pas envoyer leurs enfants à l'école. úgyhogy azt a döntést hozták, hogy nem tudjuk a gyermekeket az iskolába, Et à partir de ce moment, ils ont inventé jour par jour, euro par euro, les conditions qui l'ont rendu possible. és ettől kezdve napról napra, óráról órára teremtették meg a lehetőségeikhez képest a körülményeket. Ils n'ont pas attendu que les circonstances soient propices. Nem azt várták, hogy a körülmények azok megfelelőek legyenek, Ils ont inventé les circonstances propices. hanem ők létrehozták a megfelelő körülményeket. Et ça, chacun le peut, n'importe quand. C'est gratuit. És ezt bárki meg tudja tenni, ez nem kerül semmibe. Ils ne se sont pas décidés contre l'école. És nem az iskola ellen döntöttek, On est contre rien. nincsenek ők semmi ellen, Ils se sont décidés pour la disposition spontanée de l'enfant. hanem ők a gyermek természetes tehetsége, természetes spontán képessége iránt, illetve annak érdekében hozták a döntésüket.